Nézzük egy 10-20. Ni hao. Halló, halló. Közben átgondoltam az életemet. Egyrészt kurva gyorsan kell vennem egy tabardot. Egy orgrimmel tabardot fönt. Másrészt el kell mennem a mage trainerhez, mert 10. szintű vagyok, ugye? Nem tudom mennyire hangos, majd szóljatok léci, ha túl hangos. Have I got a deal for you? Másik is 10. Biztos kell tréner, szerintem alapból tudsz pecet választani. Azt mondod? You drive a hard bargain. Smart mouth, huh? Security. Úgy hiszem, de most már én is vagyok 100% biztos benne. Mindjárt kiderül. Warlock trainer. Priest trainer. Mage trainer. Come get the voodoo. Ah, 15. Akkor miért mutogatta az imént? 10-10-10-nél. Stay away from them. Ez meg 17-nél. Be careful, man. Oké, akkor ezt hisz, ez Hovis Blaster, nem? Inscription, nem. Ez most nem is érdekel. Megyek egy tabardért, aztán takavan tovább. De figyelj ide, néztem egy egy ilyen walkthrough-t, és azt mondták, hogy nézd ide. Érdemes lenne ide jönnöm, ezt végig nyomni, és utána átmenni Hillsbredre. Mert árérték arányban Hillsbred a legjobb. Harmadik tab Steelek mellett alul. Nézzük, pillanat, bocs. De jó, hogy mondod. Jó, árkára megyek rá. Király vagy. Király vagy. Köszönöm szépen. Fasza. Jó, nagyon jó, köszönöm. És akkor még egy kérdés, hogy most akkor a Berridge-en kívül van-e bármi? Vagy a Blast-en kívül? És van ez a Charge passzív, ami ugye úgy van, hogy 3 van. Blast Missiles Explosion, Charge. 4 times and last aha, stack-el 4 times stack. Oké, király, köszönöm szépen. Nagyon jó vagy, nagyon szépen, köszönöm szépen. Már ez nem így nézett ki nekem, vagy most nem akarok magyarázkodni, de azt hittem, hogy el kell menni, valahogy akkoriban talán úgy volt. Na, király, akkor ez is megvan. Tabard és taka. Szóval mit mondasz ahhoz, hogy át kell menni Trisfálba?
Azt mondja, hogy gyorsan nyomjuk végig azt a 1/10-et, azt ott, és alatt utána menjünk át. Léghajóval átzsászunk ide. Ezen végig szaladunk, és utána jövünk ide. Vagy meglátjuk, hogy ez mennyi erős, és aztán taka oda. Kell vennem egy tabardot. Én maradnék Barnesnél, a másik arra majd az Undead Storyline-t. Aha. Hajrá, persze, nyugodtan, nyugodtan. Gondolkozom még egy picit. Metti. Ja, ő volt a oké. War Chief Commandant, jó. Fel kéne jutnom. Ez a PvP kuckó, igaz? Milyen Quartermaster ez? Blood and thunder. What are you looking for? Jó. Próbáltam magamnak levelet küldeni, sajnos nem lehet, másikra, azt beszéltük már. Úgyhogy nem tudtam a jóságot átcsempészni ide. Nem baj. Föl kéne jutnom. Ugye nekem van a berennem valamim. Tehát ezeket meg kell csinálni. Burnings, Place Perkos, 2. Ezt a misát megcsinálom, aztán meg jövök át ide, mert nagyon sok van ott. Én is itt maradok, én sem megyek át. Itt maradok, megnézem, hogy alakul, nem sértek sehova. Miért jövök erre, basszus? Ja, fel akarok jutni a tetejére. És mi a másik karid egyébként? Nem Power Language, dehogy is persze, nem sértek egyáltalán, tényleg nem, meg ha már itt elkezdtem ezt az oldalt, jó az a Tirisfal, tetszik, mert ilyen sötét, kicsit a hangulata, de én el vagyok itt is teljesen, meg legalább ezt a környéket valamennyire ismerem már, mert Trollal már egy párszor végigmentem rajta. Jó, szóval itt valahol... Ja, el kell menni Darkmoonba a buffért, lejárt a buffom. A 10%-ért, és akkor itt lesz egy Quartermaster, ahol tudok venni tabardot. Nem a gnómtól, várjunk csak, kik vannak itt. Ez a trájkos. Ebből a build... Jó, nem tőlük kell. Nem, őtől elmegyek, valahol itt lesz egy Flying Trainer, az még kicsi vagyok sajnos. Windrider Keeper. Hol tudok szerzni? Hol voltam azt ezeknek? Már egy picit megkeresem. Quartermaster Langren? Nem. Itt van Orgrimmar Tabard. Item. Kell a tomtom. Meg kell szednem a tomtomot. Mert hogy egy piros fölsős férfit keresünk. Mit írnak, basszus? A neve pedig... Nem tűlött a kikértesítést.
Nem is tudom, hogy küld értesítést, megmondom őszintén. Viszont ezt a szartabardot. Azt írják, itt van róla egy map, hogy... Aha, jó, még egy kis mennem kell, itt lesz. Miért nincs itt? Miért nem látom? Majd baszhatul nem stimmel itt. Jamus Vars. Ó, basszus. Na jó. You don't get OG tabars and the ability to grind up OG rap via in Classic. Questeket kell csinálni. Jó, ezt is tudjuk. Akkor viszont taka van Dark Moonra, 10% buff, és húzunk vissza balra, ennyi. Hello mindenkinek, sziasztok! Peace töltőgáz, most büntetek meg a saruk, mert 90 lakott területen gyalog. Ajajajajajajajaj. Jó, aztán megint csibészkedtél akkor valamit. Itt a Győri utcákon mindig sietnek az emberek. HS-et leraktad OG-ba? Nem tudom, miről beszélsz, édesapám. Ja, leraktam, igen, leraktam már, igen. Hearthstone, origami, jó, megvan, le. Elnézést, még a slanghez vissza kell szoknom. Na húzzunk, ne veszítsük el a riderünket, mert még nincsen mountunk. Csináljuk meg a buffot. Nézzünk körbe, hogy van-e valami gyilkolászás valahol, ha nincs, akkor taka vissza a Berenre. A vérnyulat meg kéne nézni, hát ha idézik, és akkor ölik. A farkas szokták még ilyenkor abajgatni. Megy a horgászat, ugye a horgászatból is ki lehet szedni, nem tudom a poolokból mit lehet kihorgászni, de azt most elengedem. Sőt, először menjünk csak egy kör gyorsba. Ha már rajta ülünk ezen a jószágon, tehát nézd is lejött, basz meg. Na jó, akkor megyünk a százalékig és húzunk vissza, kész. Szintezünk. Hopp. Megnézném. Megcsináltam. Egyet nem csináltam meg szerintem. A teknős dobást megcsináltam. Ezt nem csináltam meg a lövést. Ezt meg... Ez meg ez nem is akartam. Ehhez kell 250 cumó. Jó, nem bonyolítjuk. How you do it, man? You be careful, man.
Spirits be with you, man. What be on your mind? Be seeing ya. Na, Cast that yet. That's charge in. Cast that yet. That spell isn't ready yet. That's charge in. jó. Hop, step right up, daily 5 quest completed, achievementek, mindenütt édesapám. Mi volt ez? Play 5 different Darkmoon games, 5 daily quests, reach level 10, attend Darkmoon fair, jó. Jó, menjünk az XP-re és húzunk vissza. Na. Még mert át... Ja, bocs. Kattingatok már egy hülyeséget. Jó. Itt vagyunk. Van elvileg jegyünk hozzá, ugye? Hopp. Hello. Fasza. Ja, kis célölde. Vicces ez a fair egyébként, mert ez itt ilyen kis vidámparkszerű. El vagy. Nem kell halálosan komolyan venni. Én bírom nagyon. És akkor 40 perc, 60-ig felmegyünk, aztán húzunk vissza. És nem is megyünk vissza Orgrimmarba, hanem innen visszateleportálunk, és onnan Thunderbluffből átmegyünk. Az a legegyszerűbb. Talán. Na, már akkor late night cigarettel rápattintok.
Bocsánat, igen, elnézést. Látom, hogy írtál, bocsánat, csak próbálok bejutni még mindig abba a Discordomba, de nem küldi a cloudot. Úgyhogy ez holnapra lesz a válasz. Hogyha valami ilyesmivel kapcsolatos, akkor válaszolni fog egyébként. Bemondtam az előzőbe, Golemaggon vagyunk, hogyha gondolod. Wild Chief Command Board ugyanaz, mint Orgriban szerintem. Ilyesmi, oké. Na nézzük, itt lesz valahol igaz, második emeleten, harmadikon valahol itt fog elcsorogni. Még egyel följebb. Hopp, nem kell esni, itt lesz. Szóval ez a Thunder Bluff-es Kavatem, megveszem a tabardot, jó, az inkább most. De hol van a kurva Orgrimmar, ezt kéne kitálnom, de mondjuk ott úgyis csak a dungeonöktől emelkedik a reputáció. Ez hol visz? Ja, itt vagyunk, Mulgore, ez levisz a village-be, jöjjünk. Jöjjünk csak vissza ide, addig kiderítem, hol lehet szerezni Orgrimmar tabardot. Mists of Pandaria klasszik tabard. Hegyegyen invite you to group. Ujjjj. Orc Shaman, Razor Hillbe, király. Még egyet ránézek erre a tabardra, ha nem találom meg, akkor elengedem, jó. De hogyha meg tudom venni a Thunder Bluff-et, akkor az övék is meg tudnám. Állítólag egy farkason mászkáló ork férfitől lehet beszerezni. Ott a Flight Pass mellett. Kurva kíváncsi vagyok, mert ott az nem láttam. Ha nincs, akkor jövök vissza egyből. Tudom, erre jársz, várj, megnézzek a mappen. Aha, látlak. Bemegyek Orgriba, aztán jövök oda melléd. Én ahol a kettes van, oda kéne mennek. Ott van még ez a kettő, akit meg akarom így csinálni. Van ez. Hegyegye, király. Megyek utánad, jó. Figyelj, Orgi, most mondom, oda megyek csak tabardért. Ha megvan, ha nincs, akkor húzok ide. És akkor vagy az egyes, vagy a kettes, valamelyiket megcsinálom. És akkor ugye arra, aztán erre fel kéne menni. Még 54 percem van ebből a kurva buffból, mire odaérek lesz 50. Ki akarom használni. De szép a táj. Olyan szép a mi fővárosunk, édesapám. Figyelj, ha neked az már kész, akkor csak csináld azt, amit éppen te csinálsz valamerre, és akkor előbb-utóbb is összefutunk. És akkor nyomjuk együtt. Ha gondolod, vagy lehet az is, hogy csak jövünk, megyünk egymás, mert aztán néha összefutunk. Nem akarom, hogy te így hozzám legyél kötve, mert ahogy olvasom, azért te gyakorottabb vagy, szóval nem akarok visszahúzni, ahogy érzed. Stongar Nargol.
Ott van, bazd meg, nem vettem észre. Akkor egy vaksi hülye vagyok. Azt hittem, hogy ezek izék, játékosok. Itt van. Király. Orgrimmar Tavard meg is van, meg is vettem, már veszem is fölfele. Faszaság van. Akkor a Thunder Bluffot azt most elengedem, de már maradhat. Ez a Tavard följön. Hoppára egy újabb achievement, present, király. Dark Spear kell. És akkor most kéne megtalálni a léghajót, ott van fönt, király. Ja nem, megyek vissza, bocs, nem léghajózom. Megyek vissza. Jó, faszaságban el van intézve minden, király. Nem ezt akarom, hanem repülni. Na. Méghozzá Razor Hill, király. Na, meg vagyunk, jó vagyunk. Nagyon ezzel megtaláltam ezt a figurát. Az előbb nem vettem észre, azt hiszem, hogy játékos karakter, basszus. Te merre jársz? Ott vagy letáborozva, látom. Szóval ezek vannak, egyes, Burning Blade. Ezt gyorsan megcsinálnám. Az 850 az 1000 fölött. Meg akkor utána megyek ezekre rá. Meg hogy akarod nyomni és van kedved hanggal, akkor azt is csinálhatjuk, hogy csinálunk el a Discordon egy kis szobát erre. Ahogy érzi. Na, látom, te már itt rongyolsz. Ott van. Na, ciao. Figyelj el. Nekem ezt kéne csinálnom. Ezt be akarom fejezni, aztán ide. Jó, gondold csak át nyugodtan. Ahogy érzed. Halló, láttalak? Én közben láttalak, csak gondolom, hogy haladok, mert megy a buffom. Minél hamarabb, minél többet le akarok ütni. Lehet, hogy fent kellett volna menni, igaz? Franc tudja. Fent vannak ezek, vagy lent? Minden jóság kiderül. Menj el balra, jó? Ja, már itt a Blast, király. Jó kis Arcane Blast. I don't have a target. Nem is tudom, mit kell ezekkel csinálni. Ó. I need to target something first. Várjál, mit küldi? Burning Blaze Pass, akkor mit kell ők csinálni? Obtain, jó. És csak itt van a bejárat, vágó. I need a target. I need to target something first. I need a target. I don't have Nope. a target.
semmit közben, még itt bányászkodok. Itt van azt hiszem krokodilok, ami kell. Aha, nézem. Te várja. Nézd, én az először az egyest akarom megcsinálni. Az itt van jobbra. Time is money, friend. Keep it real. Be good. Have a good one. Be good. Fasza. Bum. I'm out of range. Hogyha akarod, nyugodtan vedd fel te is ezeket a szarokat. I need a target. Bányászolót csinálhatom? Szia Diorgigo, jó ért, bocs, egy kis el vagyok csöndesedve, de itt herbe vagy király. Csak közben nyomjuk aztán egy... Herba vagyok, azt mondja. Csibész vagy? Na nézzük, mi történik ide bent? Vagy ide át? Ja, csak ennyi, jó. Have a target. I'm out of range. I need to target something first. Na nézzük. Kell még nekem egy pár doboz. Hoppá, pardon. Nem ez volt a cél. Ezt elkúrtam. Jó, akkor viszont zúzás. Kell még spell scrollból.
Az fölöttünk van sajna. Gondolom én, hogy legalább szopassanak rendesen. Várjál, itt mi történik? Hagyjuk, jó. Menjünk itt vissza, ott volt még kint egy pár szerintem. Ja, hogy neked milyen faszak is kesztyűd, vagy izéid vannak, látom. Fegyvereid. Aha, sámán van rajtuk, vágó. Azt hittem valami szuper van, valami izéd. Heirloomod van, nem néztem. Na nézzük, várjál, itt vannak még ilyen hullák. Ezeken már nem nincs semmi, csak... Itt van, aha, visszajöttek a dobozok, király. Mennyi kell még? 3, még kell 2. Jó, itt van egy. Lesz még itt biztos valahol egy. Neked megvan mind? Egy kell. Megvan, király. Várja, van itt még feladat, várja. Még ott jobbra kell menni. Meg akarom csinálni még most ezt a szart. Oh, lehet igazad van, szopóágra kerültünk. Nem baj. Nem baj, itt van valami értelmes küldetést ad, vagy nem, mert akkor haladjunk, hanem. Report to Spike, Dadesor, Duratal. Jó, elfogadom, majd meglátjuk, hogy jó lesz. Én ezt megcsinálom, leszarom, ha kell, akkor is felmegyek. Körbe. Ahogy kell. Jó, blinket így elbaszni. Ja, nagy nehezen, igen. Szóval, még ezen is följebb kell menni. Tehát itt is, ott állnak már. Ott vannak már, ott átsorognak a szemetek. Jó, ezeknél van scroll.
Hopp. Ó, bocs, nem vettem észre. Target something first. Én meg vagyok a scrollokkal. De még ezt a 2 ércet kiszedjük. Oj! That's still recharging. I don't have a target. Meg vagy, igaz? Gondolom meg vannak a cuccok. Fasza. Na, akkor innen van. És akkor, ahol először mentünk, oda most akkor mehetünk vissza, jó? I need a target. No. Akkor, ajaj, adjuk le a Grómnak gyorsan. Muszáj, ja. Hopp, jó. Te figyelj, nem tudom te mennyit terveztél mára. De én a buffleertáig vagyok mindenképpen, jó? Aztán utána sajnálom mennem kell nekem. Reggel meló van. Nem tudom, hogy te holnap mit csinálsz, de lehet, hogy be fogok nézni délután egy picit. Aha, oké. Este, hát én sem úgy gondoltam, hogy ilyen 2 körül, hanem inkább úgy később délután, jaj, a meló után. Have a good one. Keep it real. Király. Hát, ezt meg kell, ezt a Have a szofot. good one. És akkor, várjál. Ez egy kezdő, menjünk akkor ide. Na, mi történik? Ej. Így csak, hegyegye. Hát ez így nem lehet, hát adok érte valamit, édesapám. Ha ezt komolyan gondolod, akkor én rányomok, nagyon szépen köszönöm szépen. Rendes gyerek vagy, nagyon szépen köszönöm szépen. Jót fog tenni majd. Köszi szépen. Mindig is erre vágytál, hogy kezdőknek ezreket osztogass. Király vagy. Az a helyzet, hogy tudod, a másikomon van. Mert tényleg azért nagyon sokat aukcióztam. De nem enged átküldeni semmit. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm szépen, kedves uram vagy hölgyem.
De hát ez talán lényegtelen is, hogy micsoda. Figyelj, lehet, hogy nem is kéne megállni addig, csak haladni oda. Még egy ilyet olyan szívesen kinyírnék az új Arkham Berry-gemmel. Király. Ugye itt van egy, ebben a házikóban van egy valaki, itt áll előtte vagy mellette. Ez kicsoda? Jó, nem erre kap tényleg. Itt lesz bent. Bórokat akar? Mit akar? Raptorokat? 250 krokodil teeth. Bazd meg. Nem szeretem. Csak meg kell csinálni a questjét, az hogy érted? Ja, hát megcsináljuk persze, nincs mese. Ó, jó sokat ad egyszerre, király. Fasza. Ja, ez valami másfajta lény. Hoppá. Malaszlény. Na, még egy pár krokodil. Olyan félrenyomásokat csinálok, hogy hihetetlen. Holnapra most hát tényleg addonokat. Te mit használsz egy ilyenkor gondolom még semmit, vagy van már neked fenn valami? ...250 ez megvan, itt van a másik, akkor nézzük meg ezt is. Tomtomot szoktam néha, nagyon szeretem, hogy így egyszerűbb az egész. Tekla, Raggaramhoz akar, hogy menjünk. Jó, hol van Raggaram? Jó, hogy ő megy előre, jó.
Oké. Csak nyugodtan menjél csak. Köszi szépen az eddigieket. Itt vagyok még egy fél órát, 27 fél órát biztos. Ja, hát aki tud vízen járni. Na jó van. De aztán szeret a vízipipázhoz tényleg? Vízipipáz? Valami jófajta izét? Vagy csak viccelsz, hogy valami jófajta dohányod van? Nekem is van itt valami jófajta zsitánom. Német meg török, aha. Kint is vagy? Azért van török dohányod, vagy valahonnan szerzed, rendeled? Vagy kint élsz? Szerzed, aha. Király. Nem túl erősek azok. Bár mondjuk vízipipa. Hol a nő közben? Itt van. Nagyon repül már. Meg most miért kezd el repülni? Eddig nem tudott volna repülni, most repül. Na jó, minden nem kötözködök, akkor repüljön. Ide jön, aha. Na, én meg oda megyek, még ezt kibányászom már, ez már itt van. Azért mondom, add le a kezdet, mert most mászhatunk vissza, ja vágó. What do you want? Király. Csak egy kicsit van itt ez a Lost But Not Forgotten, meg ez a Help Misha, akkor ezt befejezzük. Mit szólsz? Vagy hát én befejezném, akkor aztán haladjunk tovább. Ezt a részt. Itt lehet, hogy ezt a párat Burning Blade az oké, ezt itt jobbra fönt lehet, hogy Send for Help-et kihagyom, mert olyan kiesik. Ezt menjünk tovább, aztán csináljuk, vagy megyek tovább. Ugyanez a help, hogy megcsinálod a kezdjét, aha. Akkor már fejből vágod. Hopp. Van itt valami. Aztán nem hagyom itt, basszus. Sok kicsi szar szépen össze fog jönni nekem, majd eladom valahol, az kész. Bár még 1000 aranyat most fogtál meg, de nem baj. Akkor csináltad meg, amikor sörgetél, aha. Ja, hogy te most ezeket nyomtad, jó. Azt hiszem, hogy valahol máshol. Itt a Bernezen csak valami mást. Jó. Hát nem volt valami nagy szerencsés sörgetés, egy jó volt. Az összes többi az ilyen hetyetje. De inkább bullshit. Na mindegy. Hogyha kéred, viheted. Gondolom nem kell a malahit, igaz? Na.
nézzük. Glory to the Horde. Tök mindegy, ezt kérem, majd eladom. Taboo. Aha. Figyelj, van ott valami kettő, azt nézzük meg még. Bastard yet. I need to get closer. Fasza, 1000. Jó. Itt van egy még. Blood and thunder. Farewell. 1020, király. Report to Gore. Blockade Duratár, jó. El kell adni egy pár cuccot nekem. Tök mindegy, hogy igazán a Butchernél fogom, teljesen jó. A Butcher. Na nézzük. What do you need? Nem kell az Arrowhead. Nem kell. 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 Ez egy 8-as, ez egy 6-os. Nem kell, ezt meg berakom poénból. Puff. Stuff nem kell, ez sem kell. Go with honor. Ezt még nyissuk ki. Jó. Preserving the Barrens, mit szólsz? Menjünk át Barrensbe, oké. Menjünk. Hát lelassult a szintelés, ahogy én hívom. De végül is 11 és fél, lesz ebből 12 is. Rohanjunk, ja. Nem tudom, lehetett volna menni repülni, de hát nincs olyan messze ez. 17 perc, várjál? Ezt le tudjuk adni, ez úgyis semmi nem lesz. Ezeket meg majd akkor max holnap.
Nem adnak, nem. How you doing? Strength and honor. Strength. Thrallhall. Dabu. Go forth to victory. Strength. Strength and honor. Strength. Jaj. Nem is ezt kell kinyírni, basszus, te egy fasz vagyok. Várjál. 2-es, 1-es, jó, nézzük. Te pedig ezt? Nézem. Jó van már. Something you're doing?
Kérek egy pillanatot, jó? Csak egy másodperc. Na. What? 50 quest, huhuj. Jó, értem, hogy egyesével adja ki ezt a szart. Level 12, hoholy. Frostbolt, Firebolt. Fireblast. Ja, az eddig is megvolt már, mit akarok? Loktar! Nézzük. Nem kell, nem kell, nem kell. Hát egyen jobb, nem érdekel. Gagyi. Most vettem le. Jó. Holnapra berakom a kontrollert is, mert így egérrel, meg billentyűvel kicsit olyan fura. Fuda utálom ezt a küldetést. Ilyen drop rate-et bazd meg.
Hát jól elbasztuk az utolsó 15 percének a kurva izének. Úgyhogy maradjunk annyiba, hogy eldobom ezt a kurva küldetést, mert idegesít. Figyelj! Szerintem mára legyen ennyi, jó? Én még egy kicsit mocorgok. És... holnap folytassuk, mit szólsz? Király. Nem, én még visszamegyek Orgiba. Hogy tudom elhagyni a partit? Vagy te dobsz ki engem? Aha. És Reeve, király. Na figyelj, köszi a ma estét. Holnap jövök. Hogyha este lesz, akkor majd nézlek, jó? Whisperelj rám, vagy én rád. Én ezt elgetem, mert idegesítettek ezek a szarházi izé. Wolf, vagy mik ezek, Striderek. Kicsit még visszamegyek Orgiba. Még hát a 3 perc alatt ki tudok szaladni, és azt a kérdőlet elintézni. Van még annyi benne, meglátjuk. A blokkádhoz a ház elé pont. Köszi szépen még egyszer, köszi az aranyakat, mindjárt megyek elbaszok egy picit belőle, nem sokat, csak keveset. Jó fej vagy. Öröm volt nézni, hogy elkapott a játékszellem. Te figyelj, de nekem ez most valahogy előjött. Úgyhogy örülök, hogyha valakinek ez tetszik. Andy Bernard, Defunct, nagyon szépen köszönöm. Még lehet, hogy 10 percet most mocorgok egyedül. Benézek még az AH-ba. Átgondolom, hogy valami még kellhet-e, amit itt elérem még ezt a 42 perc alatt. Elérem, igaz? Elpont, király. Hol van? Itt kell jönni, igaz? Loktar! For the Horde! Dabu! Go forth to victory! Strength! Strength and honor! Victory! For the Horde! Szóval éhes a kis farkas. Oké. Okay. Na nézzük. Micsoda érdekes történet. Strength! Dabu! What do you need? Go forth to victory!
Dabu. It's too far away. Veszek még egy táskát, a kicsiket eladom, veszek Netherwave-ből rendesen. Ez biztos. Lesz helyem. Most vagyok 12 1/3 szintű. Nem sok, de legalább kevés. Nem megyek már vissza Dark Moonba. Megcsinálom az aukciót és kilogolok. Ez lesz a nagy utolsó mocorgás. Szóval nézzük a konténereket még egyszer. Bag fog kelleni, és akkor most már meg tudunk venni végre. Ó, megvették a szemetek. A szemetek! Na jó, ennyire nem veszek begeket. Akkor viszont... Ez mennyi? 14-es, jó lesz. Egy darabig jó lesz, jó lesz. Oké. Fegyver fölösleges. Fölösleges. Hát van egy jó vandja, nem hiszem. Mik vannak? Starfaller. Rigvaris 29. 13, 27 fölösleges. 19, hát... Fölösleges. Fishing pole. Mik vannak? Van még extra. Strong meg sima, nem érdekel. Jó, konténer meg volt, konzolból, mik vannak? Food and drinkből van valami jó, vagy abból maximum vagyunk, ami lehet. Potion talán... Healing potionből egy párat lehetne. Bár, elixir, flex, bandage, item. Meh. Na jó, jó, jó. Akkor... Ezt még a legkisebb. Ez és... Ez a legkisebb, ezt levesszük. Ezt betesszük. Na nézzük. Nem is a legkisebb, de hülye vagyok. Jó. Jó. Eladjuk, ami nem kell, és végeztünk. Nem kell, nem kell, nem kell, nem kell, nem kell, nem kell. Még bebankoljuk a maradékot. És jó hét, ding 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 ding.
How you doing? Így. Have a Awesome. good one. Na. Kedves tévénézők, kisfiúk és kislányok. Nagyon szépen köszönöm szépen, hogy jöttetek. Első alkalom. Kurva, egy WoW nap. Lesz még. Lehet, hogy már holnap este is egy órácska. Majd meglátjuk még. Szerintem ti már alszatok. Robotok. Elengedlek titeket Ankarába. Többiek. Jó éjszakát. Jó ét. Ding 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 ding. Menni kell aludni, mert holnap dolog van. 1 óra van, már ma van dolog. Sziasztok, köszi, hogy jöttetek. Pá. Holnap folytatjuk.